Gál Jenő rendőrőr nagyot köszöntöm nagy szeretettel a stúdióban, Jó és reggelt! az elmúlt 24 óra rendőrségi történéseiről érdeklődöm. Volt-e olyan bűncselekmény a tegnapi nap során, ahol az elkövető erőszakot alkalmazott? Igen, kettő is. Az első, ez egy önbíráskodás. Ez miatt tett feljelentést egy kálmáncsai teherautó tulajdonosa tegnap délelőtt. Az egyik pécsi méhtelep tulajdonosai valószínűleg egy tartozás fejében erőszakkal megpróbálták a sértett teherautójáról a markoló kanalat leszerelni. Csak a kiérkező járőrök tudták megakadályozni ebben a két tulajdonost. Az ügy további vizsgálata folyamatban van. Súlyos testi sértés alapos gyanúja miatt indult eljárás a tegnapi napon egy Krisztina téren lakó férfi ellen, aki gázsprével lefújta a szomszédját. Az esetet a sértett jelentette, akinek 8 napon túlgyógyuló sérülése keletkezett a támadás során. Mi a helyzet az eredményes ügyek terén? Voltak a lebukások? Igen, elég eredményes napot zártunk. Két betörés és egy gépkocsi lopás elkövetői buktak le a helyszínen a tegnapi nap során. Az egyik bűncselekmény elkövetői a Gyöngyös utcában egy lakásba hamis kulcs használatával próbáltak meg bejutni. A kiérkező járőr a helyszínen elfogta BK és BS bostai lakosokat, akiket az esetet követően gyanúsítottként kihallgattak. A gyárvárosi általános iskola igazgatóhelyettese jelentette a másik esetet, miszerint az iskola egyik tantermébe valaki állkulcs használatával behatolt és onnan ellopott egy videómagnót. Az intézkedő rendőr rövid nyomozás után megállapította, hogy a bűncselekmény T.C. 15 éves fiatalkorú az iskola korábbi tanulója követte el. A házkutatás során a videómagnó előkerült. Az uránvárosi járőr tetten érte és elfogta éjjel 2:45-kor B.J. 36 éves pécsi lakost, aki megkísérelte ellopni a Laskó utcában parkoló egyik Lada személygépkocsit, mellyel mintegy 15 métert haladva egy házfalának ütközött. Az autóban 30 ezer forint rongálási kár keletkezett, az elkövetőt pedig gyanúsítottként kihallgatták. Ilyenkor kitéríti meg a kárt? Hát, hogyha az elkövető olyan anyagi helyzetben van, akkor természetesen ráterheli a bíróság, de általában ezek az elkövetők nincsenek ilyen helyzetben, úgyhogy ha van biztosítása, akkor a biztosító. Hogyan közlekedtünk az elmúlt 24 órában tegnap? Voltak-e balesetek? Sérülés és baleset szerencsére nem történt, de ez tényleg csak a szerencsém múlott, hiszen csak Pécs város területén 5 olyan baleset volt, ahol csak koccanás volt, tehát személyi sérülés nem. Ezeknél a baleseteknél egyébként sokszor csak egy hajszálon múlik az, hogy van-e sérülés, úgyhogy ezeknek az elkerülése érdekében érdemes egy kicsit óvatosabban és körültekintőbben közlekedni. Mindenkinek balesetmentes közlekedést kívánok a hétvégére. Köszönöm szépen, hogy bejött hozzánk. Én is köszönöm.